Alaposan átízzadt mezben végzik a gyakorlatokat a Máté Szalkai labdarúgók, továbbra is Kis Tamás irányításával. A fiatal szakember tavaly érkezett a csapathoz, amelyel a negyedik helyen zárta a bajnokságot, egy ponttal lecsúszva a dobogóról. Így természetesen folytathatja a munkát, a játékos keret viszont alapos vérátömlesztésen esett át, a hiányposztokra igyekezett futballistákat igazolni a klub. 9 távozó játékosunk volt, és 8 érkező. Érkezők közül 4-en érkeztek Sényőről, MB3-as csapattól, a Bodó Gábor, a Fenyőfalvi Dávid, a Jócsák Dávid és a Toldi András. Újfélről érkezett a Hudák Máté, illetve a Pap Csaba, illetve Cigánról igazoltuk a Szőlősi Patrikot, és egy rutinosabb kapust, a Kanósz Bélát Balkányból, és mindenféleképpen kiemelném itt az utánpótlásunkat, ahol most is 5 utánpótláskorú játékos kezdte velünk a felkészülést, és folyamatosan velünk dolgoznak, és edzőmérkőzésen is részt vesznek velünk folyamatosan. Mint az edző elmondta, mind a város, mind a klub vezetői igyekeznek megteremteni a legjobb feltételeket a szakmai munkához. Megyei szinten nagyon kiemelkedőek a feltételek Szalkán, hiszen van egy rendkívüli centerpályánk, illetve 2 extra minőségű edzőpályánk. Heti 4, illetve 5 alkalommal dolgoztunk. Ezekben volt, mikor 3 edzés plusz 2 edzőmeccs, vagy 3 edzés, illetve 1 edzőmérkőzés szerepelt a penzumban. De itt a elkövetkező 1-2 hét itt már nyilván itt már a frissítésről szól, és a ráhangolódás a bajnokira. Az új játékosok korábbi klubjait és neveit tekintve elmondható, hogy rutinos futballisták érkeztek az MMTK-hoz. A keretünk mindenféleképpen erősödött, ahogy már említettem, az élmezőny a célunk, viszont messze menő következtetést, illetve messze menő célkitűzést egyelőre azért nem tudnék, meg nem is akarok meghatározni, hiszen ahogy mi erősítettünk, így a többi csapat is nagyon jól erősített és jól igazolt. Ugye itt az Újféltó, Kálós Semjén, a Nagyecsed, ugye a Tarpa, az Együtt maradt nagyon fiatal csapat, a Nyíregyháza 2, a Nyírbe Bátor, 6-7-8 csapatot tudnék sorolni, akik jól erősítettek, és talán úgy gondolom, hogy ez egy még egyensúlyozott a bajnokság lesz, mint a tavalyi évben. Mindig mondom, hogy mindig van egy idézőjebb, egy fekete ló, egy meglepetés csapat, úgyhogy 4-5 fordulónak el kell telni, szerintem egy kicsit, hogy körvonalazódjon az erőviszonyok, úgyhogy utána tudnánk igazándiból még jobban meghatározni a célkitűzéseinket, de ahogy mondtam is, az szeretnénk a meghatározó csapat lenni a vármegyes osztályban. A Máté Szalka szombaton a Nyíregyháza Spartacus U19-es csapat ellen tartja a bajnoki főpróbát, a nyitófordulóban pedig augusztus 12-én a Nagyecsedet fogadja Kis Tamás együttese.